Jó napot kívánok! Tisztelettel köszöntjük Önöket az operatív törzs pénteki tájékoztatóján. Ismertetem a csütörtöki nap rendőri intézkedéseit. Tegnap a rendőrök 231 emberrel szemben intézkedtek országszerte a maszkviselési kötelezettség elmulasztása miatt. Közülük 205-en közterületen, egyéb a rendeletben szereplő zárt helyen 25-en, egy ember pedig tömegközlekedési eszközön nem viseltek maszkot. A kijárási tilalomra vonatkozó szabály megszegése miatt tegnap 481 emberrel szemben kellett intézkednünk. Az elmúlt 24 órában a rendőrök 86 alkalommal intézkedtek Magyarországon átutazó személyekkel szemben, mert nem tartották be a rájuk vonatkozó rendelkezéseket. Csütörtökön 9254 alkalommal ellenőrizték munkatársaim a karantén szabályainak betartását a különböző helyszíneken. Tegnap országszerte 3124 hatósági házi karantént rendeltek el, így ma 20254 ember járványügyi megfigyelése, illetve elkülönítése van hatályban. Közülük 2021-en használják az online ellenőrzésre fejlesztett mobil alkalmazást. Az aktuális járványügyi helyzettel kapcsolatban most kérem hallgassák meg dr. Galgóczi Ágnes asszonynak, a Nemzeti Népegészségügyi Központ osztályvezetőjének tájékoztatását. Jó napot kívánok! Az oltási kampány zajlására szeretném kezdeni. Második napja zajlik a legidősebb regisztrált honfitársainknak az oltási kampánya a házi orvosoknál, illetve a kórházi oltópontokon. Már az első nap 15 ezer regisztrált idős személy kapta meg a védőoltást, ebből 5500 személy Moderna vakcinával részesült védőoltásban, tehát a házi orvosok a rájuk bízott feladatnak a felét már elvégezték. Az oltás a mai napon, illetve a hétvégén is tovább fog folytatódni, és az oltási munkacsoport tervei szerint a legidősebb regisztráltak oltása a következő héten is folytatódni fog. Jó hír, hogy az eddig alkalmazott Pfizer és Moderna vakcinák mellett a védőoltási palettánk bővülni fog, és egy újabb Európai Gyógyszerügynökség által engedélyezett oltóanyagnak az első szállítmányai érkeznek hazánkba. Ez az oxfordi AstraZeneca vakcina, amelynek az első szállítmánya 20400 fő oltására lesz alkalmas. Ezt az oltóanyagot a 60 év alatti krónikus betegséggel küzdő honfitársaink oltására fogjuk felhasználni a tervek szerint. Ez az oltóanyag egy kicsit különbözik az eddig alkalmazott Pfizer és Moderna vakcináktól. Itt a koronavírus fehérjéjét kódoló genetikai információt egy szaporodásra képtelen vektorba, vírusba bugyolálva juttatjuk be a sejtekbe, és így váltjuk ki az ellenanyagválaszt. Ez az oltóanyag is két oltásból álló sorozat, amely a védettség kialakításához szükséges. 4-12 hét különbséggel kell beadni az első oltás után a második védőoltást. Ez az oltóanyag 2-8 fokon tárolható és szállítható, ezért az kezelése egy kicsit könnyebb, mint az eddig alkalmazott Pfizer és Moderna vakcináké. Az oltási munkacsoport tehát a továbbiakban már ezzel a három vakcinával számol az oltási kampányoknak a szervezése során. Kérem, hallgassák meg az elmúlt 24 óra járványügyi adatait is. 1576 fővel emelkedett a beazonosított fertőzöttek száma az elmúlt 24 órában, ezzel 373564 főre emelkedett a koronavírus fertőzöttek száma Magyarországon. Elhunyt 98, többségében idős krónikus beteg, és így az elhunytak száma 12930 főre emelkedett. Az elhunytak hozzátartozóinak ezúton tolmácsoljuk együttérzésünket. Jelenleg 3638 személyt kezelnek kórházban koronavírus fertőzés miatt, és 302-en szorulnak lélegeztetőgépes segítségre. Továbbra is kérem, hogy a védőoltási kampány ellenére, annak érdekében, hogy a járványügyi adatok kedvezőbbek legyenek, és a járvány megszüntessük, a higiénés és a járványügyi rendszabályokat tartsák be. Köszönöm szépen! Köszönöm, osztályvezető asszony. Nem sokkal a mostani tájékoztatónk előtt fejeződött be a kormányinfó, amelyen Gulyás miniszter úr az újságírói kérdésekre már válaszolt, így mi most megköszönjük egész heti megtisztelő figyelmüket, további szép napot, szép hétvégét és jó pihenést kívánunk Önöknek, de közben is vigyázzanak magukra, és vigyázzunk egymásra is. Viszontlátásra!